Nagy népszerűségnek örvend a 2017. március 16-án bemutatott film, mely által a nem lovas érzelmű magyarok is betekintést nyerhetnek kincsem a Csodakanca életébe. A film jelenleg több mint 200 000-es megtekintésen is túl van, óriási sikert aratott, Herendi Gábor rendezésében minden idők egyik legdrágább magyar filmje lett. A film viszont inkább Blaskovich Ernő életét és küzdelmeit mutatja be, nem pedig kizárólag kincsem életéről szól. Sziasztok, ez itt az Érdekes, most pedig arra szeretnék lehetőséget adni, hogy megismerjétek Kincsem életét is. Kincsem 1874. március 17-én született Tápió-Szentmártonon, és 1887. március 17-én halt meg Kisbéren. Többszörös díjnyertes, Magyarországon tenyésztett angol telivér versenyró, a magyar sport és lótenyésztés büszkesége. Blaskovich Ernő Tápió-Szentmártoni lótenyésztő birtokán született, ellentétben a filmben látható jelenetből, ahol Blaskovich árverésen vásárolta kincsemet. Persze a szerencse is közrejátszott abban, hogy kincsem Blaskovich Ernő tulajdonában maradhatott. Akkoriban Blaskovichnak elég nagy anyagi gondjai voltak, kincsemmel együtt 6 csikót tudhatott magáénak, viszont az előbb említett anyagi gondjai miatt úgy döntött, hogy a 6-ból 5 csikót elad. És tulajdonképpen csak a szerencsének és a csodának köszönhette, hogy kincsem volt az az egy csikó, akire végül is nem talált vevőt. Nevét 1 éves korában kapta az előbb említett történet alapján, hisz tulajdonképpen Blaskovichnak az egyetlen kincse maradt. Élete során 13 versenypályán 54 alkalommal állt starthoz és 54 győzelmet aratott, és ami emeli győzelmeinek értékét, hogy kancaként nyert, hisz a lóversenyzésben ez igen nagy ritkaság számba megy. A világhírűvé vált versenyló nevét a Budapesti Kincsem Park és a 2007. június 8-án Sárnecki Krisztián csillagász által felfedezett Kincsem nevű aszteroide is őrzi. Több szobor és festmény is elkészült róla, életnagyságú bronzszobra a Kincsem Parkban a galoppálya bejáratánál található. Volt a Ménes birtokon egy macska, Csalogány, ő egy fekete-fehér nőstény macska volt, aki Kincsem legkedvesebb cimborája volt, és sok időt töltöttek együtt a ló istállójában, naponta elkísérte a tréningekre is. Egy elterjedt anekdota szerint Kincsem a macska nélkül nem volt hajlandó elindulni a versenyein. Több legendás történet kering arról, hogy egyszer a franciaországi kikötőben az egész istálló személyzet kétségbeesetten kereste a macskát, amikor az történetesen elkóborolt a ló mellől. Csalogány a most megjelent filmben is szerepet kap, és tulajdonképpen tökéletesen élethűen bemutatja azt a fajta macska-ló viszonyt, ami ugye Kincsem és Csalogány közt kialakult. A megjelenített barátságuk nem egy legenda vagy egy fikció, ahogy azt gondolhatnánk, hanem ez egy valódi, igaz történet. Kincsem kissé bogaras és érzékeny ló volt, különösen az ivóvízre volt nagyon kényes. Van néhány történet arról is, hogy miként sikerült a baden-badeni futam versenypályájának a közelében Kincsemnek megfelelő ivóvizet találni, mert az akkor már egy napja víz nélkül szomjazó kanca nem fanyarodott rá a személyzet által kínált és választott kristálytiszta ivóvízre. Sikerült a pálya közelében olyan minőségű ivóvizet találni egy öreg kútban, aminek vizét Kincsem megfelelőnek találta, és melynek íze hasonlított az otthon megszokott gödi ivóvíz ízére. Kincsem először Berlinben 1876. július 21-én állt starthoz, utoljára pedig 1879. október 21-én. Kincsem lábai 6 évesen már nem voltak egészségesek, futtatni szerették volna, azonban a tréningek során kiderült, hogy izületei már elkoptak, és közben sajnos egy csikótól is rugást kapott, amitől le is sántult. Ettől kezdve új terepre, sokat ígérő tenyészkancaként számított rá a tulajdonosa. 5 kis csikót ellett, 2 mént és 3 kancát. Vérvonala a mai napig fennmaradt. 1883-ban Kincsemnek orsipoly betegsége lett, ezért 84-ben Kincsem rövid szülési szünetet tartott, emiatt nem is fedeztették, abban az évben egész nyáron a fogarasi havasi legelőkön pihent, és teljesen egészséges lett. Az utolsó csikójának ellése után 1887-ben Kincsem megbetegedett, gyomor- és bélgörcsök jelentkeztek nála. 13 éves korában, éppen a születésnapján elment közülünk egy legenda. Tulajdonosa szerint Kincsem nem veretlen, hanem verhetetlen volt. Örök dicsőséget hagyott ránk, és hitet a csodákban. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet nektek, további jó videózást kívánok, sziasztok!